First session, we learned about the perfection and infection in our lives. Az előző előadás alkalmával arról beszéltünk, hogy milyen fertőzést tud okozni a tökéletesség kényszere a mi életünkben. But without thinking, we can often have the perfection and infection slip right into our parenting. Sokszor észre sem vesszük, hogy ugyanez a kényszer hogyan lopakodik be a gyereknevelési módszereink közé. And so what we want to talk about in this session is how to keep that from happening. Úgyhogy most legyen szó arról, hogy hogyan akadályozhatjuk ezt meg. The perfection infection is when we have unrealistic expectations of ourselves and others. A tökéletesség kényszere azt jelenti, hogy nem reális elvárásokkal fordulunk mások felé, illetve önmagunk felé. And when we unfairly compare ourselves to others. Illetve összehasonlítgatjuk egymást, vagy magunkat másokhoz hasonlítjuk. In our parenting, it's when we have unrealistic expectations of our kids. A gyereknevelésben ez azt jelenti, hogy nem reálisak az elvárásaink a gyermekeinkkel szemben. And we unfairly compare them to either their siblings, the neighbors, other kids at school. És a testvéreikhez, vagy az osztálytársaikhoz, vagy más gyerekekhez hasonlítjuk We have to őket. learn to love them for who they are. Meg kell tanulnunk úgy szeretni a gyerekeinket, olyannak szeretni őket, amilyenek. Instead of trying to create them into the child we thought we wanted them to be, Ahelyett, hogy valamit próbálnánk létrehozni belőlük, valamiféle ideális gyereket. maybe you always thought that you would have a daughter and she would be a ballerina. Talán valaki arra vágyott, hogy majd lesz egy lánya, és balerinává növi ki magát. But she likes sports instead. De ő inkább a sportot szereti. And you got a little boy and you always thought that a boy would love sports. Vagy van egy kisfiad, és azt gondoltad, hogy hát a fiúk szeretik a sportot, But he loves music. de ő a zenét kedveli jobban. So what do we do when our expectations do not turn out that way in real life? Mit tegyünk, amikor az elvárásaink nem teljesülnek? What I want to share with you in this session is not about correcting your child. Nem arról szeretnék most beszélni, hogy hogyan javítsuk ki a gyereket, But I'm quite sure your children will need correction. Annak ellenére, hogy valószínűleg erre is szükségük van. What I want us to talk about is connecting with your child. Inkább arról beszélnék, hogy hogyan kötődjünk a gyermekünkhöz, hogyan teremtsünk kapcsolatot vele. And I know your child desperately needs that. És tudom, hogy erre nagyon-nagyon szükségük van a gyerekeknek. Connection helps us to be more effective at correction. Ha megvan ez a kötődés, ez a kapcsolat, akkor a helyreigazítás is hatékonyabb lesz. And our children need both connection and correction. Gyermekeinknek mindkettőre szükségük van. There are 6 questions that your child is asking you every day. A gyermeked naponta 6 kérdésre vár választ tőled. 6 questions. So let's talk about those. Tehát 6 kérdés, amelyre a gyermeked tőled vár választ. The first one is, do you like me? Az első, hogy kedvelsz-e engem? I mean, I know you love me. You're supposed to love me. You're my parent. Tudom, hogy szeretsz, ez a kötelességed, mivel az anyukám vagy. But do you really like me? De kedvelsz is, tetszem is neked? And let's be honest, sometimes some of our kids are easier to like than others. Legyünk őszinték, előfordul, hogy a saját gyerekünk szerethetőbb vagy kedvelhetőbb, mint mások. That's a very real emotion, Ez nagyon valóságos érzés, a very real struggle. és nagyon valóságos küzdelem is. But our kids want to know, do you like me? Minden esetre a gyerekek szeretnék tudni, hogy Number 2, kedveljük-e őket. am I important to you? A második, fontos vagyok-e neked? I think in this day and age, this question is huge because we have so many distractions. Azt gondolom, hogy különösen ebben a korban nagyon fontos ez a kérdés, hiszen nagyon sok minden vonja el a figyelmünket. It always breaks my heart to see a mother pushing her child in the swing, holding her cell phone and checking her email. Számomra szomorú látvány, amikor valaki úgy tolja a babakocsit, hogy közben az e-mailjeit nézi a telefonján. It's easy to do Ez könnyű ebbe a hibába beleesni, because it's so available to us. mert annyira így működik a világ, annyira erre játszik minden. We can be very distracted. Sok minden el tudja vonni a figyelmünket. Number 3, is it okay that I'm unique? A harmadik, nem baj, hogy egyedi vagyok?
Is it okay that I'm different than my siblings? Nem baj, hogy más vagyok, mint a testvéreim? Is it okay that I'm maybe different from some of the kids at school? Nem baj, hogy más vagyok, mint az osztálytársaim? Number 4, who am I? 4. Ki vagyok én? Number 5, am I a failure? 5. Béna vagyok? And then number 6, what's my purpose? 6. Mi az életem értelme? What's my purpose in this big world that I live in? Mi az én életem értelme ebben az óriási világban, amelyben élek? What's my purpose as a human being? Mi az életem értelme, mint emberi lénynek? And what's my purpose as the individual that I am? És mi az életem értelme úgy, mint egy bizonyos egyénnek, aki én vagyok? I want to encourage you, this session has a lot more notes to be taken. Nyugodtan jegyzeteljetek, itt többet lehet jegyzetelni, mint az előbb. If you like to take notes, I just want to warn you, we will go a little bit fast. De ha szeretnétek jegyzetelni, azért figyelmeztetlek, hogy kicsit gyorsan fogunk And I haladni. already see people taking pictures of the screen. És látom, sokan úgy döntöttek, hogy inkább lefényképezik a I diát. never think of that. You are so smart. Nekem ez eszembe nem jutott volna, nagyon okosak vagytok. So I Sokkal want to könnyebb share jegyzetelni. that practical idea with you. Tehát ez egy gyakorlati ötlet, amit most meg akartam osztani veletek. As we go through this session and I try to end on time. Mivel hogy szeretném időben befejezni. So our kids are asking these questions. They don't ask them with their words. Tehát ezeket a kérdéseket teszik föl folyamatosan a gyerekeink, nem feltétlenül szavakkal, They ask them deep in their heart and oftentimes with their behavior. hanem a szívük mélyén, vagy sokszor a viselkedésükkel. And we need to recognize that even when we were children, we were asking these questions. És jó, ha tudjuk, hogy gyerekkorunkban mi is ugyanezeket akartuk tudni. I want you to think about a child who is learning how to walk. És gondoljatok egy olyan kisgyerekre, aki épp most tanul járni. They take 2 steps and they fall. 2 lépés, és bum. And then they stand back up and they teeter-totter for a minute. And they take 3 steps and they fall. Aztán föláll, meginog, 2-3 újabb lépés, aztán megint bum. Do we consider that failure? Azt mondjuk erre, hogy ez egy kudarc? I don't think in any culture we consider that failure. Nem hiszem, hogy létezik olyan kultúra, amelyik ezt kudarcnak tartaná. We get so excited. Sőt, kifejezetten lelkesek vagyunk, ha ezt látjuk. We take videos and say, look what my kid is doing. Felvesszük a videókamerával, és kiabálunk, hogy oda nézd, mit csinál a gyerek. So why, when they get a few years older, and they are 8, 9, 13, 14, 17, 18, and they take a few steps and they fall, and they take a few more steps and they fall, why do we consider that failure? Akkor miért van az, hogy kicsit később, amikor már 8 éves, vagy 9 éves, vagy 17, vagy 18, és tesz néhány lépést, aztán meg elesik, akkor azt mondjuk arra, hogy az kudarc. What we need to realize is that we need to desire progress, not perfection. Tudnunk kell, hogy a cél a fejlődés, nem pedig a tökéletesség. When that child is learning to walk, those 2 steps and that fall is progress. Amikor egy gyerek járni tanul, akkor a 2 lépés után az, hogy elesik, ez is a fejlődés része. And when your teenager is beginning to make their own decisions, there will be 2 steps and they will fall. Amikor a kamasz gyerek megpróbál önállóan dönteni, tesz 2 lépést, és aztán elesik, ez sem kudarc. Remember, that's how their brain grows. Hiszen ilyenkor fejlődik az agya. That is progress. Ez a fejlődés. I know part of the reason we struggle with it is because as they get older, their decisions have more impact on their life. Sokszor azért nehéz elfogadnunk, mert ahogy egyre idősebbek, úgy egyre nagyobb hatással vannak a döntéseik az életükre, egyre komolyabbak a következmények. Their decisions also have more impact on our life. De nem csak az ő életükre nézve, hanem a mi életünkre nézve is. Sometimes that's the hard part. Sokszor ez jelenti a nehézséget. There are 6 dangers of perfection infection parenting. A maximalista nevelésnek 6 veszélyét fogalmazhatjuk meg. And we just need to understand those dangers. Jó, ha tudunk ezekről. The first one is that children won't ask for help because they can't admit that they need it. Az egyik veszély, hogy a gyerekek nem kérnek segítséget, mert nem ismerhetik el a gyengeségüket. Because they think that they need to be perfect, and perfect people don't have to ask for help.
azt hiszik, hogy nekik tökéletesnek kell lenniük, márpedig a tökéletes ember soha nem kér segítséget. I want you to think about these 6 questions through 2 lenses. Jó lenne, ha 2 szemszögből vizsgálnátok meg ezt a 6 kérdést, These 6 dangers. vagy ezt a 6 veszélyt. I want you to first think of them as one who was parented. Az egyik szemszög az legyen, akit neveltek, tehát aki egyszer gyerek volt. And as one who is parenting. A másik szemszög pedig azért legyen, aki most nevel gyereket. So as a child, were you afraid to ask your parents for help? Gyerekkorodban féltél segítséget kérni a szüleidtől? And as a parent, do I see my child being afraid to ask for help? És szülőként úgy látom el, hogy a gyermekem nehezen kér tőlem segítséget. Danger number 2. Children of perfection, infection, parenting will often resist trying new things. A második veszélye a maximalista nevelésnek, hogy a gyerekek nem mernek új dolgokat kipróbálni. Because they don't understand that the first time you might mess up when you try something new. Mert nem tudják, hogy nem baj az, hogyha hibáznak az első alkalommal, amikor valami újba fognak bele. Now, sometimes our kids come born with the perfection infection inside of them just because of their personality. Előfordul, hogy a gyermek eleve olyan személyiséggel születik, hogy maximalista, és neki nem elég soha kevesebb. They are high achievers. Nagyon teljesítményre törekvő. And sometimes that perfection infection slips into our parenting and we don't realize it. Sokszor észre sem vesszük, hogy a gyereknevelésbe becsúszik ez a maximalizmus. So if our child tries something new and they fail and we get angry, then we are communicating to them that failure is not okay. Például egy ilyen helyzetben, amikor valami újat próbál ki a gyermekünk, nem sikerül neki, és ettől mi dühbe gurulunk, akkor ezzel ezt fejezzük ki. So we have to watch the messages we are often sending without actually, we're not saying those things, but our behavior may send those messages. Előfordulhat, hogy csak a viselkedésünkkel fejezzük ezt ki, nem szóltunk egy szót sem. Figyelnünk kell arra, hogy milyen üzenetet közvetítünk a gyermekeinknek. Danger number 3, children who don't make mistakes don't develop resiliency. A harmadik veszély, hogyha nem hibázhatnak, a gyerekeknek nem fejlődik ki az ellenálló képességük. We all have to learn how to bounce back from something that's hard. Mindenkinek meg kell tanulnia, hogy hogyan álljon föl, amikor elesett. So ask yourself, as a child, was I resilient and unafraid of making mistakes? Ezért kérdezzük meg magunktól, hogy gyermekkoromban kitartó voltam, volt ellenálló képességem, amikor hibáztam? As a parent, do I see my child being resilient and unafraid of making mistakes? És szülőként úgy látom el, hogy a gyermekem elég erős, elég kitartó, elég ellenálló-e a hibák ellenére is. Danger number 4, children will relate to parents from a perspective of fear. A negyedik veszély, hogy a gyerekek félelemmel viszonyulnak a szüleikhez. Sometimes they'll think, my parents will be mad if they find out I made this mistake. Az van a fejükben, hogy jaj, haragudni fognak rám a szüleim, ha rájönnek, hogy ezt a hibát elkövettem. As a child, was I afraid of making mistakes and having my parents find out? Féltem attól, hogy hibát követek el gyerekkoromban? Féltem, hogy a szüleim megtudják? As a parent, do I see my child being afraid of me finding out something? És szülőként úgy látom, hogy a gyermekem fél attól, hogy kiderüljön róla valami. Danger number 5, children will focus primarily on what they cannot do rather than on what they can do. Az ötödik veszély, a gyerekek nem arra helyezik a hangsúlyt, amit tudnak, hanem arra, amit nem tudnak. I co-wrote the No More Perfect Kids book with Dr. Kathy Cook. A Dr. Kathy Cookkal társszerzői vagyunk a Nincsenek tökéletes gyerekek című How many of you könyvnek. were here when she spoke last year? Kik voltak itt tavaly, amikor Kathy Cook volt az She's a előadó? wonderful teacher, isn't she? Nagyon jó előadó, ugye? Dr. Kathy said that one day a teenager told her this. A Dr. Kathy Cook azt mondta, vagy mesélte el, hogy egyszer egy kamasz azt mondta neki, I wish I felt like my parents loved me all the time. bár csak úgy érezném, hogy a szüleim szeretnek, bár csak mindig érezhetném, hogy a szüleim szeretnek. I just feel like they love me when I do things the way they want me to. Úgy érzem, csak akkor szeretnek, amikor olyasmit csinálok, amit ők akarnak, hogy csináljak. Number 6,
Children will not believe in or experience the beauty of unconditional love. A 6. veszély, hogy a gyerekek nem hisznek a feltétel nélküli szeretetben, és nem ismerik meg annak szépségét. When that teenager told Dr. Kathy that, she didn't feel unconditional love from her parents. Amikor ez a tinédzser ezt így megfogalmazta a Kathynek, akkor tulajdonképpen azt mondta, hogy nem érzi a szülei feltétel nélküli szeretetét. So ask yourself, as a child, did I feel unconditional love from my parents? Akkor tegyük fel mi is magunknak ezt a kérdést, hogy gyerekkorunkban éreztük-e a szüleink feltétlen szeretetét. And as a parent, do I exhibit unconditional love for my children? És szülőként ki tudjuk-e fejezni ezt a fajta szeretetet a gyermekeinknek? Now, when I asked myself some of these questions, I got some mixed answers. Vegyes válaszokat kaptam, amikor ugyanezekre a kérdésekre kerestem a választ. I definitely carried some perfection infection tendencies into my parenting. Mindenképpen igaz, hogy hoztam magammal ilyen maximalista elveket és mentalitást a gyereknevelésbe. But I am not convinced that they were all from the way I was parented. De arról nem vagyok meggyőződve, hogy ezt mind a gyerekkoromban szedtem össze. Some of them were a part of my temperament and my personality. Valószínűleg egy részük a személyiségemből fakad. And that may be true for some of you and some of your kids. Lehet, hogy veletek is ez a helyzet, vagy a gyermekeitekkel is ez a helyzet. At the same time, I can also see how my parents' natural affirmation of achievement fed into my tendency to pursue perfection. Ugyanakkor az is nyilvánvaló számomra, hogy az, hogy a szüleim mennyire elismerték a jó teljesítményt, az valóban kihatott arra, hogy én is hajlamos vagyok a maximalizmusra. So do you already have a naturally high achiever? Van egy ilyen gyermek a családotokban, akinek nagyon fontos a teljesítmény? When you can affirm their effort as much as their accomplishment, then you will bring balance to their perfectionistic tendencies. Akkor tudunk egyensúlyt teremteni ebben a maximalizmusban, hogyha nem csak a teljesítményt, hanem az erőfeszítést is egyformán értékeljük. Now, I want you to know, especially those of you that have older children, that it is never too late. Különösen azoknak mondom, akiknek már nagyobbak a gyerekeik, hogy sohasem késő. I did not get serious about perfection infection in my parenting until my children were older. Én is csak akkor vettem komolyan ezt az egész témát, meg ezt a tökéletességkényszert, amikor már idősebbek voltak a gyermekeim. My oldest was 23, my youngest was 12. A legnagyobb 21, a legkisebb 12 éves volt. That was only 6 years ago. Mindössze 6 évvel ezelőtt. But the more that I have paid attention to the perfection infection in my parenting and changed the way I relate to my children, the better our relationship has become. De minél intenzívebben figyeltem erre a maximalizmusra és arra, hogy elkerüljem, és minél jobb lett a kapcsolatom a gyermekeimmel, vagy minél jobban próbáltam ellenállni neki, annál jobb lett a kapcsolatom a gyermekeimmel. Even though my children are older. Annak ellenére is, hogy idősebbek már. So what do we do? How do we make sure that perfection infection does not become a part of the way we interact with our children? Mit tehetünk azért, hogy ne ez a maximalizmus határozza meg a gyermekeinkkel való kapcsolatunkat? In the same way that we had antidotes for the perfection infection in our lives, there are 4 antidotes for the perfection infection in our parenting. Hogy a saját életünkre nézve is találtunk ellenszereket a maximalizmussal szemben, ugyanez igaz a gyermeknevelésre is, itt 4 ellenszert nevezhetünk meg. Now, in the English language, these spell out clap, C-L-A-P. Angolul ezek gyönyörűen kiadják a clap betűszót, ami azt jelenti, hogy taps. It doesn't work so well in Hungarian, Magyarul nem jött össze sajnos, but you still get the idea. de azért próbáljátok megérteni. So what I want you to do is we're going to take each one of these and look at these as an antidote to perfection infection. Ez a 4 ellenszere lesz a maximalista gyereknevelésnek. So the first one is the C, compassion. Az első az együttérzés. Ephesians 4:32 in the Bible tells us that we are to be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as Christ forgave you. A Bibliában az Efézusi levél 4. fejezetében a 32. vers így szól: legyetek egymáshoz irgalmasok, bocsássatok meg egymásnak, ahogyan Isten is megbocsátott nektek a Krisztusban. In my past parenting life, I was a buck-up mom.
buck up. Get over it. You'll be fine. Előző életemben, mint anya, egy ilyen gyerünk, állj föl, tedd már túl magad rajta típusú anyuka voltam. I lacked compassion. Hiányzott belőlem az együttérzés. Learning to listen with empathy is building trust and intimacy with my children. Azzal, hogy megtanultam meghallgatni a gyermekeimet, sokat épült, sokat növekedett közöttünk a bizalom. Buck up parents try to fix, compassionate parents try to feel. Akiből hiányzik az együttérzés, az megpróbálja helyre tenni a gyerekét, kijavítani. Akiben megvan az együttérzés, az pedig megpróbálja átérezni azt, amit a gyermeke átél. So let's look at 3 ways to increase compassion. Nézzük meg, hogy hogyan fejlődhetünk ezen a téren. Focus on the feelings, not a solution. Először is ne a megoldást keresd, az érzésekre figyelj. When our daughter applied to get into a special high school and did not get in, I had to cry with her. Amikor a lányunk jelentkezett egy nagyon különleges gimnáziumba, de nem sikerült bejutnia, akkor együtt sírtam vele. I had to have compassion with her. Fontos volt, hogy együtt érezzek vele. To feel the disappointment she was feeling. Hogy átérezzem ugyanazt a csalódást, amit ő érzett akkor. Look at the situation from your child's perspective. Második, hogy a gyermeked szemszögéből szemléld a helyzetet. Can you remember what this felt like when you were 12 years old? Fel tudod idézni, milyen érzés volt ugyanez, amikor te voltál 12 éves? Can you walk in their shoes a little bit? Bele tudsz helyezkedni a helyzetébe? And respond with empathetic statements. És fejezd is ki az együttérzésedet. Something like, I bet that was so disappointing. Elég annyit mondani, hogy szegény, biztos nagyon csalódott vagy. I'm sure that hurt your heart deeply. Biztos ez nagyon fájt neked. That breaks my heart. I would imagine it broke yours. Jaj, de szomorú vagyok, biztos te is nagyon szomorú vagy. I'm so sorry. I'm sure that was painful for you to experience. Nagyon sajnálom, ez biztos nagyon nehéz volt neked. When our children know that we care, then they will more aptly respond to what we know and can impress upon their life. Amikor tudják, hogy együtt érzünk velük, akkor sokkal könnyebb a gyermekeinknek elfogadni azt, amit tanítani akarunk nekik. We need to have compassion. Nagyon fontos, hogy így együtt érezzünk velük. Number 2, antidote number 2 is love. A második ellenszer a szeretet. Love is in 1 Corinthians 16:14. Let all that you do be done in love. Az 1 Korintus 16:14 így szól, minden dolgotok szeretetben menjen végbe. Our imperfect children need to know that our love is never at stake. A tökéletlen gyermekeinknek tisztában kell lenniük azzal, hogy sosincs veszélyeztetve a szeretetünk. No matter what happens, we will love them. Bármi is történjék, mi mindig szeretni fogjuk őket. I have a very good friend, and her son is in prison. Van egy nagyon jó barátunk, a fia, vagy egy barátnőm, akinek a fia most börtönben van. He is in prison for the rest of his life Sajnos az élete végéig börtönben lesz. because he took another man's life. Azért, mert kioltotta egy másik férfi életét. That was their only son. És a barátnőmnek ez az egyetlen gyermeke. And they still communicate to him how much they love him. És ők folyamatosan továbbra is csak a szeretetükről biztosítják a fiúkat. Certainly they weren't okay with what he did, Természetesen az nem tetszett nekik, amit tett, but he knows that their love still exists. de a fiúk biztos abban, hogy a szülei szeretik őt. Some of us operate as if when bad behavior happens, we withdraw our affection. Néha úgy működnek a dolgok, hogy a rossz viselkedés hatására megvonjuk a szeretetünket. But what we need to do is that when bad behavior happens, we need to continue affection. Pedig inkább arra lenne szükség, hogy a rossz viselkedés közepette vagy ellenére is biztosítsuk a szeretetünkről a gyermekeinket. Sometimes this is hard. Ez néha nehéz. In Proverbs, we are reminded of this truth. A példabeszédek könyve emlékeztet bennünket egy fontos igazságra. The tongue has the power of life and death. Élet és halál van a nyelv hatalmában. And sometimes when our kids make mistakes, it's not easy for our tongue to stay quiet.
Sokszor bizony nem könnyű csendben maradni, amikor a gyermekünk hibát követel. But that's when we need to make sure we have self-control. Ilyenkor van szükség némi önfegyelemre a részünkről. So here are 3 steps to keep our love on. Hadd mondjak el 3 lépést, amely segíthet kitartani a szeretetben. We need to pause, ponder, and proceed. Meg kell állnunk, el kell gondolkodnunk, és folytatnunk kell. When words, okay, think about words that we sometimes say. We hate to say that they bring death, because they don't literally kill, but they bring death to a heart. Gondolkodjunk el azon, hogy vannak bizony szavaink, amelyekkel halált hozunk a gyermekünkre, nem szó szerint, de igazából ártanak a szívnek. So I'll admit that when things are hard and tempers flare, words of life are not the first thing that exit my mouth. Be kell vallanom, hogy nekem sem feltétlenül az élet igéje csordogál a számból, amikor nehéz az élet és kemény dolgok történnek. I think I'm not alone, right? Gondolom, ezzel nem vagyok egyedül. So the first thing we have to do is pause. Push the pause button. Tehát ezért van az, hogy az első lépés az mindig az, hogy meg kell állni, meg kell nyomni a szünet gombot. I find it's very effective to step outside. Nagyon hasznosnak tartom, ha odébb is állunk egy kicsit, tehát kimegyünk, vagy Especially if elmegyünk. it's very cold outside. Főleg, hogyha kint hideg van, akkor érdemes kimenni egy kicsit. We just need to take a deep breath. És venni egy nagy levegőt. And then we ponder, we say, will this matter in 10 years? És aztán elgondolkodni azon, hogy 10 év múlva fog-e számítani ez a bizonyos dolog. And if it will, then we fight for it. Ha igen, akkor harcoljunk érte. We go back in and we lead our child well. Akkor visszamegyünk, és helyes irányba tereljük a gyermeket. But if it won't, then we let it go. De ha nem fog számítani, akkor hagyjuk. Because sometimes there are bigger hills to die on. Mert előfordulhat, hogy komolyabb hegyek várnak ránk. And then we proceed. A következő lépés pedig, hogy menjünk tovább. Sometimes correction is needed. Előfordul, hogy helyre kell tenni valamit a gyerek fejében. Sometimes distraction is needed. Előfordulhat, hogy el kell terelni a figyelmét. And then we are able to keep our love on as we lead our children. De így megmaradhatunk a szeretetben. All right, let's look at the A of antidote number 3, and that is acceptance. A harmadik ellenszer az elfogadás. Romans 15:7 says, accept one another just as Christ accepted you. A Róma 15:7 azt mondja, hogy fogadjátok be tehát egymást, ahogyan Krisztus is befogadott titeket. Every human being has a need to belong. Minden embernek szüksége van arra az érzésre, hogy tartozik valahová. We long for our parents to accept us for who we are. A szívünk mélyén vágyunk arra, hogy a szüleink olyannak fogadjanak el bennünket, amilyenek vagyunk. In the midst of mistakes or progress, as we've already talked about, Amikor jönnek sorra a hibák, illetve mondhatjuk úgy is, hogy amikor fejlődésben vagyunk, we want our children to know they belong to us no matter what. akkor is tudniuk kell a gyermekeinknek, hogy ők hozzánk tartoznak, bármi is történjék. Acceptance needs to happen not only when they make mistakes, but also when they're just different than us. Nem csak akkor van szükség elfogadásra, amikor a gyermekek hibáznak, hanem akkor is, amikor egyszerűen mások, mint mi. This is my daughter, Erica. Ez itt a lányom, Erika. If you'll notice, she has dreadlocks in her hair. Ó, You know what that is? Where they're Yeah. all, yeah. Azt. That would not be the way I would choose to wear my hair. Én biztos, hogy sose hordanék ilyen fejet magamon. Erica is very artistic. Az Erika egy művész lélek. And I learned early on to not make a big deal about things like hairstyle. Ezt elég korán megtanultam, hogy a frizurából nem kell nagy ügyet csinálni. She is now a mother herself. That is her with her daughter Marie now. Ma már ő is anya, a kislányával láthatjuk a képen. Last year she had the dreadlocks. Tavaly rasta frizurája volt, This year she has purple hair. most lila haja van éppen. Oh, go back. So she has purple hair this year. Tehát idén lila a haja. And she will always walk a different walk than I do with her appearance. És mindig is más lesz a stílusa, mint nekem. I could easily make comments that would cause her to believe I don't accept her.
Simán tehetnék olyan megjegyzéseket, amelyekből úgy érezhetné, hogy nem fogadom el. But I have to be careful about that. Úgyhogy erre vigyáznom kell. Because she's being true to the way that God created her. She's very creative and artistic. Ő egyszerűen azonos önmagával, Isten ilyennek teremtette, Isten ilyen művészléleknek teremtette. There are 4 ways to become more, or excuse me, 3 ways. I forgot to change the number. 3 ways to become more accepting of your child. 3 módja van annak, hogy elfogadóban viszonyulj a gyermekedhez. First, watch your thought life. What are you thinking inside your head? Az első, hogy figyelj oda a gondolataidra, figyelj arra, hogy hogyan gondolkozol a gyermekedről. My daughter Erica always had a blanket that she loved. Erikának mindig is volt egy ilyen kis kedvenc takarója. She had a blanket when she was a toddler. A kis totyogókorában, She had a blanket when she was a preschooler. óvodáskorában. When she got into school, I thought it was time for her to get rid of the blanket. Úgy gondoltam, hogy egy iskolásnak már nem illene ennyire ragaszkodni a kis puha takarójához. But she liked her blanket. De ő továbbra is nagyon szerette. And I finally decided I have to let this go. Úgyhogy végül rá kellett jönnöm, hogy el kell engednem ezt a kérdést. Because my thought life was constantly thinking this is wrong. Hát az járt folyamatosan a fejemben, hogy ez így nem jó, ez így nem helyes. I want you to know she took her blanket with her on her honeymoon. Csak hogy tudjátok, a nászútjára is magával vitte ezt a bizonyos kis takaróját. Because she likes to sleep between her head, the blanket is between her head and the pillow. Mert ő úgy szeret aludni, hogy a takaró ott van a feje és a párna között. And she still sleeps that way today. És a mai napig így alszik. So watch your thought life. Sometimes we make a bigger deal out of something that doesn't need to be that way. Figyeljünk oda a gondolatainkra, és ne fújjunk föl apróságokat. Be careful of black and white thinking. My way is the right way. Óvakodjunk a fekete-fehér gondolkodásról, hogy úgy kell csinálni, hogy én mondom. If you have a dishwasher and your husband helps you to do the dishwasher, do not go behind him and change the dishwasher. Például, ha van otthon mosogatógép, és a férjünk besegít és bepakol egyszer a mosogatógépbe, akkor ne menjünk utána, ne lopakodjunk oda, amikor már nincs ott, és ne cseréljük ki az edények sorrendjét. Or your children. Do not go behind your children and change it. Vagy ne végezzük el ugyanazt a munkát, amit a gyerekeink már egyszer elvégeztek. And then look for the positive in a child that is different than you thought they would be. És keressük a jót abban a gyermekben is, aki másképp működik, mint mi. And then, oh, guess there is number 4, sorry. Resist the urge to compare. A 4., ami meglett, az állj ellen az összehasonlítás késztetésének. Let's admit, if you have 2 children, it is sometimes easy to compare them like that, and it feels like the one on the left is an easier child. Hát ismerjük be, ha valakinek van 2 gyereke, akkor könnyű összehasonlítani őket. Úgy tűnik, mintha a baloldali gyerek egy kicsit könnyebb eset lenne, nem? One is not right and one is wrong. De nem arról van szó, hogy az egyik jó gyerek, a másik meg egy hibás gyerek. They are just different. Egyszerűen csak különbözőek. They are unique. Egyediek. And that is okay. És nincs ezzel semmi baj. Now, I want you to know that accepting doesn't always mean agreeing with. Azt azért jó, ha tudjuk, hogy az elfogadás nem mindig jelent egyetértést. As your child gets older, they may make a decision when they become an adult that you would disagree with. Előfordulhat, hogy felnőtt korában olyan döntéseket hoznak a gyermekeink, amelyekkel nem értünk egyet. You can still accept them and not agree with it. Elfogadhatjuk őket így is, a döntésüket is elfogadhatjuk, anélkül, hogy egyetértenénk vele. And then the last antidote is perception. Az utolsó ellenszer pedig a figyelem. Perception is a bit of a different word. Proverbs 4:25 says, "Let your eyes look straight ahead, fix your gaze before you." Szemed előre tekintsen, és egyenesen magad elé néz, mondja a példabeszédek 4:25. And I would say, see your child for who they are. Ezt úgy fogalmaznám át, hogy olyannak lásd a gyermeked, amilyen. As a parent, we need to be in tune with our children. Rá kell hangolódnunk a gyermekeinkre. To know them. Meg kell ismernünk őket. What they like, what they dislike. Tudnunk kell, hogy mit szeretnek, mit nem szeretnek. But also to know their heart and what is going on the inside. Tudnunk kell, hogy mi a fontos nekik, mi zajlik a lelkükben. So here are some ways to increase perception. The first thing we need to is engage, pay attention to what is happening with your kids. Hogyan fejlődhetünk a figyelem terén? Bevonjuk a gyermekeinket, meghallgatjuk és várunk.
look behind their words. Nézzünk a szavaik mögé. My husband is much better at this than I am. A férjemnek ez jobban megy, mint nekem. We could be having dinner together as a family, and afterwards my husband will say, I really thought Austin was quiet today. Mondjuk együtt vacsorázik a család, és a végén tesz egy megjegyzést a férjem nekem, hogy azt hiszem, hogy Austin majd kicsit csendesebb volt, mint szokott. He'll say, did you notice that? Megkérdezi, hogy te is észrevetted? And I will often say, nope. És én sokszor azt mondom, hogy nem, egyáltalán. I have to trust that he sometimes sees those things, and I'm learning to be more perceptive. Tehát bíznom kell benne, hogy ő jobban észreveszi a dolgokat, talán figyelmesebb, mint én, és nekem is azzá kellene válnom. We need to listen. We need to listen beyond those words. Meg kell hallgatnunk a gyerekeinket, azt is hallanunk kell, amit a szavaik mögött akarnak közölni. But listen to understand, not to fix. De azért hallgassuk meg őket, hogy megértsük őket, ne azért, hogy helyre tegyük őket. And then wait. When they are communicating, wait and let them fully communicate. Sometimes we jump in quickly. És hagyjunk nekik időt. Várjuk meg, amíg befejezik, amíg mindent elmondanak. Sokszor közbevágunk, és mondanánk a magunkét, de jobb, ha megvárjuk, amíg befejezik. As your kids get older, resist the urge to think for them. Let them think for themselves. És ahogy egyre nagyobbak a gyerekek, egyre inkább álljunk ellen annak a késztetésnek, hogy helyettük gondolkodjunk. Hagyjuk őket önállóan gondolkodni. Several years ago, our son had an opportunity to enter a contest. Az egyik fiunk néhány éve benevezett egy versenyre. It was a Justin Bieber look-alike contest. Mégpedig egy Justin Bieber hasonmás versenyre. This was before Justin Bieber kind of went off the deep end. Ez még azelőtt volt, hogy Justin Bieber egy kicsit elvetette volna a súlykot. And his hair was kind of long and in his face, and our son had the same hairstyle. He looked very much like him. A fiamnak hasonló volt a frizurája, mint neki, szóval tényleg hasonlított rá. So he won the contest. Ezért meg is nyerte ezt a bizonyos versenyt. And the prize was $500 $500 volt a jutalom, and an appearance in a video. és egy videóklip. But when we found out the content of the video, we knew this was not good. De amikor megtudtuk, hogy miről fog szólni ez a videóklip, akkor úgy éreztük, hogy ez nem a legjobb. They weren't trying to look alike Justin, they were trying to make fun of him. Mert nem a hasonmásság volt a lényeg a videóklipben, hanem az, hogy nevetségessé tegyék a Justin Bieber. So my husband and I talked about what we were going to do, and we decided to wait. A férjemmel megvitattuk a dolgot, és végül úgy döntöttünk, hogy várakozó álláspontra helyezkedünk. Because we wanted our son to make the decision himself to not do the video. Mert azt akartuk, hogy a fiunk maga hozza meg ezt a döntést, hogy inkább nem kér a videóból. And we were ready, if he made the wrong decision, to tell him he wasn't doing the És persze video. készen álltunk arra, hogy ha nem jól dönt, akkor segítsünk neki jól dönteni. But finally, one day I said to him, you need to respond about the video. És eljött a nap, mikor már muszáj volt azt mondanom, hogy figyelj, valamilyen választ adnod kellene erre a videó dologra. And he said, I did. I told them I wouldn't do it. Akkor mondta, hogy már megtettem, mondtam, hogy nem veszek részt benne. And we said, yes! Igen. But we waited and let him wrestle through that. De megvártuk, amíg ő küzdi végig magát ezen a dolgon. And so he grew through that experience. És ezen az élményen keresztül sokat fejlődött. And if he would have made the wrong decision, we would have made the decision. Persze, ha rosszul döntött volna, akkor mi döntöttünk volna helyette. So in closing, I want you to know these things. Befejezésképpen elmondom, hogy mi a legfontosabb. When I began to embrace God's perfecting work in my life, I stopped worrying about what people thought. Amikor végre elfogadtam, hogy Isten dolgozik rajtam, és ő tökéletesít engem, akkor már nem volt olyan fontos számomra, hogy mit gondolnak rólam az emberek. And when I stopped worrying about what people thought, I stopped being a controlling parent. És amikor már nem volt fontos számomra, hogy mások mit gondolnak rólam, akkor felhagytam azzal, hogy irányítani próbáljam a gyermekeimet. And when I stopped being a controlling parent, I increased my ability to influence my kids. És amikor felhagytam ezzel az irányítósdival, akkor egyre nagyobb hatást tudtam gyakorolni a gyermekeimre. Leaving perfection and infection parenting behind resulted in freedom and contentment in my relationships with my kids. Azzal, hogy hátrahagytam a maximalista nevelést,
egyre szabadabbá és egyre elégedettebbé vált a kapcsolatom a gyermekeimmel. My beautifully created, imperfect children. Ezekkel a tökéletes, gyönyörűen teremtett, de tökéletlen gyermekekkel. Max Lucado says this. Max Lucado azt mondja, He says, study your kids while you can. The greatest gift you can give your children is not your riches, but revealing to them their own. ismerjük meg gyermekeinket, míg megtehetjük. Nem a mi kincseink jelentik a legnagyobb ajándékot számukra, hanem ha felfedjük előttük a sajátjaikat. Sometimes that may mean we have to grieve a dream of a child we thought we would have, and we have to embrace the real one standing in front of us. Sokszor meg kell küzdenünk azzal, hogy elengedjük azt a képet, amely az ideális gyermekre ért bennünk, és elfogadjuk azt, akit kaptunk. And when you and I can do that, we can love and celebrate our kids for who they are. Amikor ez megtörténik, amikor ezt megtesszük, akkor tudunk igazán örülni annak, akiket kaptunk az ő személyükben. Let's pray. Imádkozzunk. Father, thank you so much for giving us an opportunity to just be reminded of how you've created each one of us. Atyám, köszönjük, hogy emlékeztetsz bennünket arra, hogy mindannyiunkat te alkottál. Help us to be moms that have compassion, Segíts együttérző édesanyákká válni, that love our kids unconditionally, akik feltétel nélkül szeretik a gyermekeiket, that are accepting of our children, és akik elfogadják a and gyermekeiket, that are perceptive of what's going on inside of them. és akik odafigyelnek arra, hogy mi történik a gyermekeik lelkében. Lord, we won't do that perfectly, Nem fog ez tökéletesen menni nekünk, for you are perfecting us each and every day. hiszen te még dolgozol rajtunk nap mint nap. But we will grow and mature and become more like you each and every day. De így nap mint nap egyre közelebb kerülhetünk ahhoz, amilyennek lennünk kell. If you'll allow us to do your best work in our lives. Hogyha te végzed a tökéletes munkádat az életünkben. Amen.